Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Először is szeretnék elnézést kérni minden feliratkozómtól, hogy ilyen sokáig tartott visszatérni, de mint tudjátok, azért egy ilyen csatornának a fenntartása bizonyos költségekkel és áldozatokkal jár. Vannak jó néhányan természetesen, akik folyamatosan támogatnak, mind anyagiakban, mind azzal, hogy nézik a tartalmakat, de ezen felül azért más költségek is, sokkal több költség merül fel ezzel kapcsolatban, és ugye sajnos ez tényleg áldozatokkal jár, ami a csatorna folytonosságát illeti. Nagyon sajnálom, akik elmentek közülünk, de nem hibáztatom őket, pontosan azért, mert ugye ki akarna egy olyan csatornát nézni, aminek nincs folytonossága, illetve valószínűleg nem talált elég motiváló dolgot ebben a csatornában, úgyhogy nagyon sajnálom, hogy ők elmentek, de a mai napon visszatérek abból az ügyből kifolyólag, hogy egy unboxingot mutassak be, illetve hogy bemutassam az új fejlesztéseket. Nos, hát több fejlesztés érkezett. Igazából az első, amivel kezdeni szeretnék, az nem más, mint a pedálnak a fejlesztése. Na most a pedálhoz tudom, hogy nem nagy fejlesztés, és ne gondoljon senki arra, hogy a pedált lecserélem, hiszen a G923 teljesen tökéletesen működik, tehát miért dobnék el alapvetően egy olyan eszközt, ami működik. Nálam ez a szempont, ez mindig is előbbre való lesz, ha majd tönkre megy, és nem javítható, akkor majd nyilván átállunk egy másik dologra, de egyébként én nem akarom eldobni egyáltalán ezt a kormányt, hiszen nem a legjobb, de nem is a legrosszabb. Oké, az első fejlesztés. Mutatom ide a kamerába. Ezek rugók. Na most ezek kompatibilisek szinte minden G-s kormánnyal, tehát a G25-től egészen a legújabb kormányig elméletileg. Ez arra szolgál ugye lényegében, hogy pontosabb legyen maga a gázadás, a fékpedál és maga a kuplung kezelése is. Én azt mondom igazából, hogy a G923-nak a fékpedálja éppen elég erős, úgyhogy azt nem fogjuk kicserélni, de a kuplungot és a gáznak a rugóját ki fogjuk cserélni, és egyből amúgy 2 csomagot vettem, tehát 2 darabot vettem, 2 darab készletet, hogy ha mégis ne talántán esetleg ezek a rugók szarminőségűek lennének, bár azt írták, hogy egész jó minőségűek, de ha mégis eltörnének, vagy valami bajuk legyen, akkor ne csak a gyári legyen meg, hanem akkor legyen tartalék. Na most ez volt az első ilyen fejlesztés, amit egyébként megvásároltam. Ezeknek darabja így csomagostól nem több egy 10-esnél, vannak olcsóbb verziók is, de én úgy döntöttem, hogy a drágábbat veszem meg, hogy hát ha ez egy jobb minőséget ad. Egyébként a dobozban található gumigyűrűk, ilyen gumi blokkolók, ilyen kis, de inkább meg is mutatom, ha ki tudom bontani magát a csomagot. Szóval sikerült kibontani. Itt van 1 rugó, 2 rugó, 3 rugó. Na most feltételezem, hogy ez a legvékonyabb, ez lehet a gázpedálnak a rugója, ez a kuplungé, és ez a legkeményebb, ez lehet a fékpedálé. Na most én úgy gondolom, hogy tényleg csak erre a 2-re lesz szükségünk, de ugye ez is jó tartalék. A csomagban vannak ilyen gumigyűrűk, meg ilyen gumibakok. Ez ilyen, nem tudom mire szolgálna, tehát nem tudom, hogy ezek amúgy mire szolgálnának, fogalmam sincs. Talán, hogy a műanyagot ne törje ki, vagy nem is tudom. A gumibakok meg
meg megint csak nem értem, hogy mire valók, hiszen alapvetően ugye nincs hozzá igazából semmi köze a rugóhoz. Esetleg az, hogy a benyomási pontot megakadályozza, nem tudom. Meg ugye kapunk hozzá egy imbusz kulcsot, meg egy sima villás kulcsot, ugye, hogy majd ki tudjuk szerelni. Úgyhogy ennyi a csomagnak a tartalma. Remélem, hogy jó szolgálatot fog tenni, és ezzel majd pontosabb lesz a pedál kezelése. A másik csomag, hát ekkora a doboz, úgyhogy nem tudom teljesen bemutatni. De most ugye, mivel én rendeltem, tudom, hogy mi lehet benne, de azért nézzétek meg, azért elég igényes ez a kis tatyó. Legalább gondoltak erre is, nem csak egy műanyag zacskóban küldték el, és ebben van az overall, amit megvettem. Igaz, hogy sajnos színben sajnos nem volt olyan, ami nekem kellett volna, hiszen fehér alapon akartam feketét, ez pedig fekete alapon fehér. De egyébként, tehát ez egy teljes overall, ezt megpróbálom így kiemelni, tehát ez egy egész overall, és ez alapvetően csak is kizárólag zárt pályákon alkalmazható, tehát ilyen gokártos pályákon, azt hiszem, mert ezt nem hitelesítették úgy, hogy ezt mondjuk versenyzők is használhatják. De nyilván az árából kifolyólag nem is lehet annyi. Hiszen egy teljesen szabványos versenyzői overall akár több 100 000 forint is lehet. De azt kell, hogy mondjam, amúgy egész igényes, a varrás is rajta, az anyaga jó, hát majd a szellőző képességét azt mindenféleképpen majd tudatom veletek, de az biztos, hogy ebben nagyon meleg lesz, hogyha nincs klímázott helység, de hála Istennek nálam van klíma, úgyhogy ezzel talán nem lesz gond. Szóval a ruhát megnéztük, a következő egy kis tatyó, ez is ugyanolyan kis igényes tatyó, ebben gondolom a kesztyű lehet benne. 2 darab 10-es kesztyű, mert az én kezem 10-es. A meglátásom, hogy hát ugye a gumírozás az alapvetően ezek csak fel vannak nyomva rá, tehát igazából ezek majd le fognak kopni. Majd mosáskor ezek le fognak válni, biztos vagyok benne, de amúgy kényelmes, tehát jól mozog az ember keze benne. Egy meglátásom van, hogy kicsit túl laza maga a gumírozás, tehát itt a csuklónál a gumírozás. Szóval ez volt a kesztyű, hát ez is nem egy profi minőség természetesen, de az ára sem az. Egyébként a szett, amit megvettem, így ebből a ruházatból, majdnem a következő dolog, amit megvettem, az ez. Ami gondolható, hogy maga a cipő lehet. Hát ő lenne az. Így néz ki. Ez is nem egy profi minőség, de talán ez a legdrágább cipő, amit valaha is vettem magamnak. És most ne gondoljatok arra, hogy ilyen 50-60 000 forintos cipőket hordok. Nem. Én minél olcsóbb cipőket szoktam venni magamnak, hiszen nagyon ritkán járok el amúgy alkalmi cipőben, amit eddig a videók során láthattatok. Azt is jó pár évvel ezelőtt vettem, és nem került talán 10 000 forintba se, mert egyszerűen nincs értelme, hogy drága cipőt vegyek, hogyha egyáltalán nem is használom. Hajlik jól,
gumitalpú, ezt látom már, csak azzal, hogy benyomom a körmömmel, és ott marad a nyoma a körmömnek, ami majd előbb-utóbb majd kisimul. Úgyhogy, hát, minden esetre ragasztva van a talpa, nem varva, de amire mi fogjuk használni, arra sokáig elég lesz. Jó, hát ez volt a cipő, és hát az utolsó, az pedig ő lesz, ami nem más, mint a sisak. Hiszen ugye eddig sose láttátok az arcomat a videókban, és ez továbbra is így fog maradni. De úgy gondoltam, a streameléshez azért mindenféleképpen csak kellene valami alkalmi öltözet, illetve egy olyan dolog, ami a szempár kilétét azért titokban tartja. A dobozt elteszem. Na, hát egy ilyen kis zsákban érkezik. Ezt így széthúzom, és szépen kivesszük a sisakot. Hát ő lenne az. Ebben fogok úgymond majd előtetek most már kamerában is látszani, de hát ugye majd csak a plexi mögött alapvetően a szememet fogjátok látni, de azért megmutatom oldalról, hátulról. 3 szellőzési lehetőség van, egy itt, és 2 itt a tetőn. A hátsó részt azt alapvetően nem lehet állítani, legalábbis én úgy tudom, hogy nem lehetséges, mert a hátsó rész az eleve szellőző rácsos. Alapvetően puha a belseje, nagyon puha, jó minőségű szivacsból van, de hát persze annak is kell, hogy legyen elméletileg, hiszen hát a fejünkön lesz, és a fejünket nem nyomhatja széjjel. Szokásos csat, van hozzá gyors kioldós csat, úgyhogy ez mindenféleképpen én azt hiszem, hogy egy jó sisaknak tűnhet. Ez nem tudom, hogy használható-e közforgalomba, de szerintem amúgy nem használható, ez sem hitelesített. Csak is kizárólag ilyen kis szórakozásra használható, bár nem tudom, mert pontosan nem olvastam el. Nekem az volt a lényeg, hogy igazából akkor, ha már egy ilyen speed racewear szettet, tehát egy ilyen speed márkájú versenyzői szettet választottam, akkor a sisak is legyen speedes. És ez legalább fehér alapon fekete. Ez legalább passzol az elképzelésemhez. Úgyhogy ennyi volt, ami fejlesztés most megvásárlásra került. Amikor legközelebb találkozni fogunk, akkor már viselni fogom ezt a szettet. Majd a pedálról szereléses videót majd ki fogok rakni. Az lesz a következő videóban, ez biztos, de játékkal egyenlőre még valószínűleg nem fogok tudni olyan hamar jelentkezni, bár most van egy kis szabadidőm, úgyhogy megpróbálok minél többet kihozni ebből az egészből. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszik, amit csinálok, nyomjatok lájkot, iratkozzatok fel, nyomjátok be a csengőt, hogy ne maradjatok le semmiről, és legközelebb találkozunk egy másik pályán, egy másik időpontban és egy másik játékban. Én a Szempár voltam, legyetek jók, sziasztok!